Sziasztok! A pneumatikus ütőművel ellátott gépeket, tehát praktikusan a fúrókalapácsokat, vésőgépeket én személy szerint 3 kategóriára osztom. Az egyik véglet, amikor pusztítani kell, falat bontani, ajzatbetont feltörni, betont aprítani, vagy ilyesmi. Erre a célra a bontókalapácsok valók. Egy ilyen gépről nemrég volt is már egy videóm, ha még nem láttad, itt meg tudod nézni, ide kattintva. A másik véglet a jellemzően kisméretű, könnyű, általában akus kis fúrókalapácsok, amik leginkább arra jók, hogyha beton vagy téglafalba viszonylag kis átmérőjű furatokat kell készíteni, mondjuk polcot akarsz felszerelni, vagy a konyhaszekrényt, vagy ilyesmit, akkor egy ilyen gép nagyon praktikus. És van a kettő közötti kategória, amilyen a mai videónk tárgya is, ezek jellemzően az ilyen közepes méretű fúrókalapácsok, amik hát úgy igazából úgy majdnem mindenre jók valamennyire, hát igazán ajzatbetont feltörni egy ilyen nagyobb méretű fúrókalapács sem igazán alkalmas, de azért valamilyen szinten már betont is lehet vele vésni, és fúrásra pedig mindenféle anyagban, betonban is egészen nagy átmérőig alkalmas, és a súlyából meg a méretéből adódóan elég könnyen kezelhető ahhoz, hogy akár kisméretű furatokat is, hogyha kell, falban tudjál vele csinálni. Éppen emiatt jellemzően, amikor valaki otthonra keres egy pneumatikus ütőműves gépet, egy fúrókalapácsot, akkor jellemzően a legtöbben ebből a közepes kategóriából szoktak választani, pont azért, amit az előbb mondtam, mert ez úgy nagyjából már mindenre alkalmas, egy kicsi aksis géppel azzal nem fogsz tudni semmilyen szinten sem falat vagy betont vésni, ez azért arra is jó, de amire a kis gép, azért ez meg azt is tudja. Tehát aki csak egy gépet akar, az jellemzően egy ilyen középkategóriás fúrókalapácsot szokott venni, ezért is gondoltam, hogy ez érdekes lesz a számotokra. Azért van, mert amit én az elmúlt 12 évben használtam, az tönkrement, és kellett egy új, így érkezett a Szerszám Paradicsom Hutól ez az 1500 wattos 4,5 Joule ütőerőt tudó, SDS plusz szerszámbefogású grafit fúrókalapács. Ezt fogjuk ebben a videóban közelebbről megnézni. Tartsatok velem! Ahogy a dobozon is látható, a grafit gépekre 3 év garanciát vállalnak, és általában, ahogy ennél is, műanyag kofferben adják őket, amiben a használati útmutató mellett egy kis doboz zsír, néhány tartozék, a gép és egy porvédő gumi kapott helyet. A jó minőségű piros kábel kb. 4 méter hosszú, és gyárilag szorosan összetekerik, ami miatt úgy is akar maradni, így kell egy kicsit hajtogatni, hogy valamennyire kiegyenesedjen. A géphez alapból jár egy mélységhatároló, egy körmös kulcs, egy 8 mm-es fúró és egy hegyes véső is. Mivel nemrég készítettem raklapdeszkából egy kis polcot a számítógép asztal fölé, a gép első bevetése ennek a felszerelése volt. A szükséges 3 furat helyének kijelölése úgy a legegyszerűbb, hogy a csavarokat a helyükre illesztve, a polcot a leendő helyére fogva, vízszintezés után a csavarokat megütöttem egy kalapáccsal, hogy nyomot hagyjanak a falon, így minden furat pont oda kerül, ahova kell. Az SDS szerszámbefogású gépeknél fontos, hogy a szerszámok tokmányba illeszkedő végének a hornyai be legyenek zsírozva, ezzel csökkentve a szerszám és a tokmány kopását is. A 10 mm-es tiplik számára először 8, majd 10 mm-es fúróval fúrtam. Azért érdemes kisebbel előfúrni, mert így kisebb eséllyel szakít túl nagy lyukat a fúró. Egy ilyen erős gépnek szinte semmi egy 10-es furat egy üreges vászkerámia téglába. Arra azonban ügyelni kell, hogy ne nyomd túl erősen a gépet, hogy ne szakítsa, hanem úgy fúrja át a tégla belsejében lévő válaszfalakat. Ha jól csináltuk, a tiplik szorosan illeszkednek a furatba, így nem forognak el, amikor a csavarokat meghúzzuk.
De mivel ez, ahogy mondtam, egy 1500 wattos nagyméretű gép, ennél sokkal többre képes, mint hogy falba fúrjunk, téglafalba fúrjunk vele, mindjárt meg fogom mutatni. Előkészítettem már betondarabokat, úgyhogy vésünk, fúrunk, meg mindent csinálunk, de előbb itt közelebbről néhány dolgot még meg akarok mutatni, ami funkcióban ennek a gépnek a sajátja. Az egyik ez a mélységhatároló, amit korábban már említettem. Ja, hát ugye itt van ez a második markolat, amit itt csavarható maga a markolat része, azzal ki lehet lazítani, és akkor így ugye bármilyen szögben ezt így be lehet állítani, meghúzod, és akkor úgy marad, és akkor így két kézzel lehet fogni már is a gépet, és ide ebbe a markolatba lehet becsúsztatni ezt a mélységhatároló rudat, ami tulajdonképpen annyit tesz, hogy be tudod állítani, hogy milyen mélységben akarsz lyukat fúrni a falba, beteszel egy fúrót, és a mélységhatárolót annak megfelelően állítod be, hogy milyen mély lyukat akarsz fúrni, és akkor nyilván értelemszerűen ez meg fogja akasztani a gépet a fal síkja, és akkor azzal be tudod állítani, hogy milyen mélységű lyukat akarsz fúrni. Ez praktikus akkor, amikor mondjuk problémát okozna, hogy például egy vékony, kisméretű téglafalat keresztül fúrnál véletlenül egy hosszabb fúróval, akkor ezzel ezt meg lehet akadályozni azáltal, hogy beállítod, hogy maximum milyen mélyre menjen a fúró. Aztán van hozzá egy ilyen porfogó gumi, tulajdonképpen ez arra való, hogy amikor az ember a plafont, a fej fölött a plafont fúrja, akkor ezt rá lehet ide tenni, rá lehet húzni így a fúrószárra, és ez megakadályozza, hogy a lepotyogó malter meg egyéb dolgoknak a nagy része az ide belepotyogjon a tokmányba, annak nem igazán tesz jót, hogyha por jut a belsejébe, úgyhogy ezzel ezt így nagy részt meg lehet akadályozni. Ahogy láthattátok a polc felszerelésénél, én inkább azt a megoldást szoktam választani, hogy közvetlenül elporszívózom a port, de ezt nem mindig tudja az ember megcsinálni. Ez a dolog segít ebben. Meg még van hozzá egy ilyen körmös kulcs, ami arra való, itt a gépnek a tetején van egy ilyen ezzel a körmös kulccsal nyitható fedél, ugyanis ebbe a gépbe bizonyos időnként, ez meg le van írva a használati útmutatójába, most így nem vágom fejből, hogy mennyi időnként ellenőrizni kell, hogy a belsejében rendelkezésre áll-e a megfelelő zsírmennyiség. Ezt úgy tudod megtenni, hogyha ezt a kupakot itt leszeded, és itt a kupak alatt jelenleg látható, hogy tele van nyomva valami fajta gépzsírral, és ez most így nagyon rendben van, de bizonyos időnként itt kellhet utántölteni zsírt, ezzel meg lehet hosszabbítani a gépnek az élettartamát. Ez jó, hogy erre gondoltak, hogy ilyen utántölthető legyen. És ezen kívül, amit még mutatni akartam, az az, hogy ennek a gépnek is rezgéscsillapított a markolata, ugyan alul úgy néz ki, mintha itt merev lenne, de úgy van megcsinálva, hogy igazából itt egy nagyon kicsi mozgási lehetősége van ennek a markolatnak, és itt pedig, hát megpróbálom megmutatni, nem tudom mennyire látszik a képen, ott belül van egy ilyen nagy vastag rugó, és annak az ellenében valamennyit, egy nagyon kicsit tud mozogni ez a markolat, és ezáltal a rezgéseket valamennyire tudja tompítani. És amit még érdemes lehet róla tudni, az az, ugye, hogy ez 3 funkciós ez a gép, 2 ilyen különböző módválasztó tárcsája vagy kallantyúja van. Ez az oldalsó szabályozza azt, itt van egy fúró és kalapács, vagy csak kalapács, tehát hogy ez szabályozza azt, hogy forogjon, vagy ne forogjon, tehát forgassa-e a tokmányt, vagy ne forgassa. Hogyha ebben az állásban van, akkor nem forgatja, hogyha ebben az állásban van, akkor pedig forgatja, és ez a hátsó kapcsoló, ez pedig aközött vált, hogy üssön-e vagy ne üssön, tehát hogyha itt van ezen az oldalon itt fúró és kalapács látható, a másik oldalon pedig csak fúró, tehát hogyha átfordítjuk erre az oldalra, akkor csak
csak forgatja, ha átforgatjuk ide az oldalra, akkor pedig fúr és üt is, tehát tudunk vele úgy fúrni, hogy nem üt, hanem csak forog, tudunk vele úgy fúrni, hogy üt és forog, és tudunk vele úgy vésni, hogy csak vés, de közben nem forog. Ez a 8 mm-es fúrószár, ez a gyári készletben van, egyébként egy ilyen 4 ágú keményfém lapkás fúró, hát ez igazából ilyen kisebb méretű tiplik falba fúrásához alkalmas, úgyhogy mivel ezt adták hozzá, először ezzel fogjuk kipróbálni, de készítettem 2 ilyen korábban kibontott betondarabot, megnézzük, hogy mit kezd vele. Ugye most úgy van beállítva, hogy ütve fúrás, tehát üssön is és forgassa is a fúrót. Védőszemüveg, meg hallásvédő használata ennél is ajánlott, mert egyrészt szétpattanhatnak a beton darabkák, másrészt meg elég hangos is. Na nézzük! Na de hát nézzünk egy kicsit combosabbat. Ez a 14 mm-es a legnagyobb, ami most van itthon. Ezzel is próbálunk egy furatot. Azért ez már egy rendesebb fúróméret. Na, hát simán nézzünk egy kis vésést. Ja, ez a gyárilag hozzáadott hegyes véső, nagyon jó hegyes egyébként, és ezt is természetesen bezsíroztam. Ez ugye igazából az ilyen betonfeltöréshez való. Néhány darabot megpróbálok letörni ebből a darabból. Ja, várjál. Hát ugye a vésőt nem kell forgatni vésés közben, tehát itt ezt átállítjuk ide, hogy csak üssön és ne forogjon. Na, hát látszik, hogy lehet vele betont pusztítani, de azért nyilván egy ház egész ajzatbetonának a feltörésére nem ez való, hanem a nagy bontókalapács, de látszik, hogy bírja, van benne erő, pedig ez egy eléggé, itt a felső része legalábbis egy eléggé tömör, nagy cementtartalmú beton. Nemrég a Lidlbe vettem egy ilyen 4 vésőt tartalmazó készletet, abban van egy ilyen lapos is, azt is kipróbáljuk. És egyébként nézd meg, hogy milyen szuper az éle, ezt múltkor az új 2-ös köszörűvel csináltam meg, arról is van videó, ha még nem láttad, jó kis gép. Például ilyen dolgokra is nagyon jó, meg fúróélezésre, meg mindenfélére. Na nézzük.
ahogy mondtam, azért ezek a közepes méretű ilyen fúrókalapácsok már nagyon bőven jók arra, hogy például falhornyot vés, vagy ilyeneket, nézd meg a betont is. Egy megfelelően éles vésővel. Meg még van néhány dolog, amit meg akarok mutatni. Létezik ezekhez a gépekhez ilyen normál tokmány, aminek ilyen SDS pluszos a befogása, és akkor ezt ebből befogva ugye normál tokmányba való fúrókat is lehet használni. Ehhez a géphez ugyan nincsen, ez a gyári csomagban nincs ilyen tokmány, de nekem volt itthon ilyenem, ezért meg tudom mutatni, hogy ugye ezt is ugyanígy beteszed ide az SDS plusz tokmányban, nem lötyög benne, tök jó. És akkor ebbe, hát akár ilyen normál fához, fémhez való fúrószárakat is használhatsz, hogyha nincs fúrógéped, ugye, hogyha csak beállítod úgy, hogy csak forgassa, de hát nyilván arra jobb egy direkt arra való fúrógép. De például én, amit mutatni akarok nektek, az ez a készlet, ami ilyen tulajdonképpen égetett agyak csempe vagy tégla vágására, körkivágására való, tehát ezzel lehet például csempéből a konnektornak a helyét kivágni. Most én nem fogok itt csempét vágni, de itt van egy tégla, ebbe meg tudom mutatni, mert ez a gép ahhoz is elég erős, hogy egy ilyet bőven elforgasson. Ez a legnagyobb, ez egy 73 mm hátmérőjű. Így, né? Ebbe a normál tokmányba, ugye bár be lehet fogni például ezt is. Ehhez ugye tokmánykulcs kell, mert ez nem gyors szorítós. Na, és hát ez így néz ki. És akkor ezzel meg tudod azt oldani, hogy például a téglafalba kifúrsz a konnektornak egy helyet, egy fészket, ahova aztán majd azt be lehet építeni. Nagyon bőven elég erős a gép, hogy meg se nyikkan, simán elforgatja. Na. És akkor a közepét meg kiütjük ezzel a vésővel, amit az előbb használtunk. Ugye itt átállítjuk, hogy üssön, itt pedig átállítjuk, hogy csak üssön, és ne forgasson. És akkor na. És akkor ennyi, így már tudsz csinálni könnyedén például egy konnektornak egy helyet, akár egy tömör téglafalban is. És ha már itt tartunk, ugye, hogy beleraktam ezt, egyébként van olyan grafitgép a szerszámparadicsom.hu-n, ja, ennek a linkjét berakom a videó leírásába, ahol 10% kedvezménnyel meg is tudjátok venni, hogyha erről a linkről veszitek.
Szóval, ha már beleraktam ezt a tokmányt, akkor meg tudom azt is mutatni, hogy ugye ebben nem csak ilyen fúrót, hanem például ilyen fához való lyukfűrészt is bele tudsz rakni akkor már, és akkor mivel a gépnek elég nagy a nyomatéka, ugye azért jó ezeket a nagy átmérőjű dolgokat ilyen géppel csinálni, mert ezeknek elég nagy a nyomatéka az 1500 wattos motornak ahhoz, hogy az ilyen nagy átmérőjű dolgokat is el tudja forgatni, hogy például ilyen fához való lyukfűrésszel is tudod használni, ha már van egy ilyen tokmányod, vagy ugye akár a fémhez való ilyen normál fúrószárakkal is tudod használni, hogyha van egy ilyen tokmányod. Erről a készletről is lesz majd később videó, mert ez egy ilyen kobalt bevonatú, nagyon jó minőségű fúrószárkészlet. Ez is ugyanebből a márkából van. Még nem próbáltam, de egyébként gyönyörűek, meg olyan éles, ilyen brutál, penge éles. Megnézd meg, ilyen több síkú a köszörülése, de mindegy, erről a készletről majd később lesz egy külön videó, ahol az oszlopos fúrógéppel, meg kézi fúrógéppel is ki fogom próbálni. Egyébként az is látszik, hogy itt az élszalagnak is itt alá van köszörülve egy kicsit. Na, azért ez egy nagyon jó készlet. Szóval, hogyha egy ilyen tokmányod van, akkor azzal már nagyon ki lehet tágítani egy ilyen gépnek a felhasználási lehetőségeit. És még amit akartam mutatni, az ez kérlek szépen egy ilyen keverőszár, ez éppenséggel ilyen SDS befogású, de ebből vannak sima hengeres befogásúak, amit ugye ilyen normál tokmányba tudsz befogni, de ha egy ilyen géppel akarod használni, akkor a legegyszerűbb, ha eleve egy ilyen SDS befogásút szerzel be. Én ezt a szárat magát már a másik gépemmel, ami tönkrement, azzal már nagyon sokat használtam, ugyanis ez, ahogy mondtam, ugye ezeknek a gépeknek elég nagy a nyomatéka. Ha úgy állítod be, hogy csak forgassa, akkor akár festék, csemperagasztó, malter, vagy akár kisebb mennyiségű beton keverésére is egy ilyen keverőszárral tökéletesen alkalmas. Ez is plusz egy felhasználási lehetőség a fúrókalapácsok részéről. Én ezért gondolom, hogy ez a fajta gép, ez a géptípus egy olyan alapgép, ami között a néhány gép között van, ami szerintem alap, hogy egy barkács műhelyben legyen, mert egy házépítésnél, egy házfelújításnál, egy bármilyen építőipari munkánál egy ilyen gép annyi sok mindenre használható, ha viszont nincs, akkor annyira nehéz nélküle megcsinálni nagyon sok mindent, úgyhogy ezért szerintem egy ilyen közepes méretű fúrókalapács az hát szinte mindenkinek szerintem alap kell, hogy legyen otthon a műhelyébe. Remélem, hogy ezzel a videóval tudtam segíteni, hogyha esetleg éppen ilyen gépet kerestek, vagy ha esetleg eddig nem gondoltátok, hogy kéne, de most rájöttetek, hogy szükségetek van egy ilyenre, az se rossz. Ahogy mondtam, ennek a gépnek a linkje a leírásban, egyébként ott még ebből a márkából más gépek is vannak. Nekem ennyi tapasztalatból azt tudom mondani, hogy ez egy jó minőségben elkészített gép, ami ezüst színű, az tényleg fémből van, a többi része is nagyon masszív műanyag, nagyon jól összeszereltnek tűnik, és ahogy láthattátok, teljesen jól működik, és megvan benne a kellő erő is ahhoz, hogy nagyon sok mindent meg lehessen vele könnyedén csinálni. Szóval a lényeg, hogy ha ez a videó hasznos volt a számodra, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, mert hasonló tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!